Na, hát ilyenkor akkor háláljuk meg valahogy, hogy... De a fiúnak kell oda menni, drágák! Mert kap egy... Paprikás pulé. Nem, pulisz. Töltött káposzta. De nem érti, gyorsan hallod. Na, hogyha elfogytak az ételek, még húzhattok videót. Vaddisznótököt. Bableves. Babfőzelék. Babfújás. Kicsit közelebb álltok. Fújás. Halász. Fújás. Nagyon jó. Franc. Studenták kettőre lehetett. Pulisz. Tarjaleves. Slambuc. Mi az a slambuc? Mondd el, Nándi. Gondoltam rá, hogy felírom, de... Pásztor, mi az? Baldorfsávás. Micsoda? Akkor mi az a slambuc? Mi az a slambuc, Nándi? Mondd már. Most mondtam, pásztordatban. Az a lényeg, hogy lebrékel a tésztát, aztán azt megfőzöd, azt kiveszed a bográsmódtan, ha lebrékel a szalonnát, aztán teszed vele krumplit, valamilyen füstölt, disznófület, vagy ilyesmit, ami ilyen jó kis, jó fura textúrája van, tehát ilyen rákos. Ezt összekevered, só, paprika, bors, csákó. Ennyi. Esetleg nincs lecsótosak, az van, hogyha. Krumpli főzelék. Valami pörkölt. Pörkölt volt már? Nem volt pörkölt, ágy, úristen. Mi? Nem volt még a pörkölt? Hát lányok, húzzatok, még van ott egy kis pörkölt. Pörkölt is.